Nem akart ilyen senki. Nem vagy
Köszönjük szépen, Margit néni, köszönjük. Szia! Akkor én fogok füstölögni, hogyha... Sírjatok, sírjatok. Szomorúak legyünk. Szomorúak legyetek. Ne mosolyogjál. Feszesen. Annyi idő van. Zsuzsia, ott a harmadik. Szia, szia! Oké, nem még. Hozzátok rá a tászmai Szilvi, szólni kell a többieknek, hogy jöjjenek be. Annyi mindenkinek szóltam. Én a tépi gyárból azok. Menj már! Most kezdődik, 3-kor kezdődik egy jó összekötött. Jancsi, benne leszel a Nem egyetek sem erre. Hülyetek Én belenéztem, csak nekem nagyon muszáj. És vagy egy éjszaluregem csal, bár én úgy emlékszem, hogy jó volt. Talán ezt kellene néha nyomogatni. Amikor rá Jó, valamire. majd megkérdezem akkor. Jó? Csinálj egy ilyen.
De most ezt elkezdjük. Énekeljetek be, hallatszik. Énekeljetek. Hosszútra megyek, hosszú torából, könnyeket veszem. Ez nem az orsi osztály, ugye? Már ezek már. Igen, de nem ilyen. Nem figyeltem, ez nem ilyen. Inkább. Egy picit siettünk. Hát bekezdték. Ugye mi kezdve a beszélgetni?
köszöntem. Sokszor köszöntem én az iskolának, mely tavasz végén elcsendesedett, az ablakok s a termek visszavárnak. Nyelvem hegyén reszket a felelet. Sokszor gondolok kipirult arcomra, ahogy benyitok és a padban ülök, elfulladok. Elmém kérdést nyomja. Mi lesz velem, ha egyszer felnövök? Sokszor búcsúztam én az iskolától, de felnőtten is visszatértem én. Tengerek hívtak, láttam a víz lángol, vörös alkonyban úszott a remény. Bejártam már a naprendszer bolygóit, mint fantasztikus regényutasa, de hallottam, a kisiskola szólít. Siessek vissza, siessek haza. Évtizedek kísérnek, s valahonnan vékonyka hangon szól egy kisgyerek. Én szólok-e, vagy csupán vízhangom? Szorongva nézek, s félve felelek. Az iskolának búcsút sosem mondtam. Ő hívott engem, és én hívtam őt. Kapuja előtt állok égő gondban, s nézem az égig hullámzó időt. Kedves búcsúzó nyolcadikosok! A búcsúzás mindig emlékezés is. Emlékezzünk együtt arra, mikor 6 évesen először léptétek át az iskola küszöbét. Szemetekben a félelem és a kíváncsiság fénye csillogott. Sokan közületek nem értették, hogy miért kell megválniuk a számukra oly kedves óvodától, óvónőktől és barátaiktól. Ismeretlen volt az a sok terem, a hosszú folyosók, az idegen tanítók, társak. Aztán rájöttetek, hogy csak a kezdet nehéz. Napról napra, évről évre okosabbak lettetek. Mi minden történt az elmúlt 8 év alatt? Az iskola mindig megpróbált a kedvetekben járni. A tanulás mellett így született meg az a sok tábor és kirándulás, verseny és rendezvény, melyeknek felejthetetlen perceire biztos sokáig emlékezni fogtok. A sok átizgult óra, az átmuskázott dolgozatírások, az órai levelezések is felejthetetlenek maradnak. Utoljára, de nem utolsó sorban, ne feledkezzünk meg azokról, akik titeket tanítottak, neveltek, átadták mindazt az élettapasztalatokat, amit már senki nem vehet el tőletek. Ti néha megbántottátok őket, de ők így is törődtek veletek, szerettek benneteket. Elfogadtak olyanoknak, amilyenek vagytok, és mindig segítettek mindenben. Jövőre újra elsősök lesztek. Drukkolunk, hogy minden tervetek valóra váljon, és sikeresen elsajátíthassátok mindazt, amire szükségetek lesz az életben. Ehhez kívánok minden jót a 7-esek nevében. Tisztelt tanáraink, szülők, diáktársak, kedves vendégeink! A búcsúzó 8. osztály nevében szólok. Köszönjük, hogy ennyien eljöttek ünnepelni minket, és ezzel is emlékezetessé tenni számunkra ezt a napot, melyen utoljára járjuk végig iskolánk termeit, hogy elbúcsúzzunk a 8 évig otthont adó falaktól. Vége az évnek. Holnaptól új nap ragyog felettünk. Milyen lesz, nem tudjuk még. Biztos lesz, kire 1000 szám szórja sugarát, s lesz, kire csak sűrű felhők közül kacsint néhányat. Régóta vártuk ezt a napot, most mégis kicsit remeg a hangunk. Nem tudjuk, mit hoz a jövő, nem lesz-e kevése az, amit még megfelelt, lesz-e hűtárs, kivel örömünk, bánatunk megoszthatjuk. Gondok nyomják most lelkünket, búsulni azonban nem szabad. Kell, hogy legyen majd ott az új helyen egy tanár, ki biztat, s mutatja az irányt, mint ahogy annak idején a félénk kis elsősöknek a tanítónéni megfogta a kezét. Megtanultunk itt olvasni, írni, számolni. Ismerős világ előttünk az ég és a föld, az anyag belseje. Köszönet mindezért. Drága szüleim! Itt vagytok most ti is velünk a búcsú perceiben, mint mindig életünkben, hú vagy örömért. Köszönünk mindent, és kérünk benneteket, most se hagyjatok magunkra. Kellenek még a tanácsok, a szeretet, a figyelmeztetés. Ha néha talán úgy tűnik, nem örülünk neki. Barátaim, soha ne feledjétek, honnan jöttetek,
hogy a szülői ház szívetek számára mindig nyugalmat kínál. Végül búcsúzunk tőletek, diáktársak, kik a szépen díszített osztályok virágaival kívánjátok, legyen könnyű az utunk. Nem feledünk benneteket. Hogy is lehetne a sok játék, verseny, csíntevést mind elfelejteni? Reményi Sándor szavaival búcsúzom. Akarom, fontos ne legyek magamnak. Legyek, s ne tudjam soha, hogy vagyok. Legyek a hegedű, mely végtelenbe sír, míg le nem teszi a művész a vonút. Radoli, ne mondd. Ne mondd, hogy úgyis jó, ne mondd. Ne mondd, hogy mindegy, nem igaz. Napod 1000 parancsot ont, s ha nem igyekszel, lemaradsz. Úgyis semmi sem sikerül. S ha minden mindegy, célt nem érsz, csak úgy, ha küzdesz emberül. Győzni azt fog, ki tettre kész. De azt, hogy úgysem, azt sem mond. Csatát veszt az, aki csügged. És a tett helyett csak könnyet ott úgysem. Az a csüggedés. Hát sose légy reménytelen. Kövessünk el bár 100 hibát. A győztes az lesz, hidd nekem, kit jó szándék hajt, értelem és helyrehozni neki lát. Kedves ballagó 8-osaink, 10-eseink, tisztelt vendégeink, kedves szülők! A 8 évvel ezelőtti szeptember 1-én, amikor először hozták be kicsinyeinket az iskolába, talán nem is gondoltak arra, hogy milyen hamar eltelik gyermekeik első oktatási rendszerhez kötődő időszaka. Most itt vannak előttünk azok az osztályok, akik nagyon sok jót, szépet, örömöt, néha kellemetlenséget okoztak nekünk és önöknek. Ha jellemezni akarom őket, azt mondhatom róluk, hogy az egyik a fizikai teljesítő képesség, a másik az ész, a harmadik pedig a szív. Szakiskolás ballagóinkat pedig inkább már a megfontoltság jellemzi. Nagyon a szívemhez nőtt ez a 8. évfolyam, hisz mindhárom osztályban tanítottam. Jól ismerek minden egyes tanulót, eredményeiket, kudarcaikat, kilengéseiket. Együtt örültem velük, amikor sikereket értek el, és én is ugyanolyan szomorú voltam, mint ők, amikor meg kellett szívnom őket, mert összetörték, elrontották, verekedtek, összefirkálták. És sorolhatnám még a listát, de nem számon kérni, hanem ünnepelni jöttünk ma össze. Kedveseim! Bizonyára sokan közületek várták már ezt a pillanatot, de vannak olyanok is, akik az egyik nap azt mondták nekem, Marika néni, nem maradhatnánk még egy évet? Jó lenne. De tudjuk mindannyian, hogy ez nem lehetséges. Életetekben lezárult egy szakasz, és a bizonyítvány záradékába azt jegyezték be az osztályfőnökök, hogy általános iskolai tanulmányait befejezte. A 63 8-osból csupán egy valaki nem tanult tovább középiskolában. A szakiskolások közül többen ismét tovább tanulnak, de van köztük olyan is, aki a sikeres szakiskolai bizonyítvánnyal a kezében dolgozni fog. Biztos vagyok abban, hogy a középiskolákban megálljátok a helyeteket, ha visszaemlékeztek G.B. Shaw gondolatára. Képzeld el, amit kívánsz, kívánd, amit elképzelsz, teremtsd meg, amit kívánsz. Vagyis csak akkor érhetsz el eredményt, ha te magad is igazán azt akarod, és teszel is érte. Az első 8 év nagyon meghatározó egy gyermek életében. Ezen idő alatt alakul ki benne a tudás iránti igény vagy érdektelenség. Mi pedagógusok azt szerettük volna, ha minél több ismeretet sajátítotok el, ha megtanultok gondolkodni és embermódra érni. Szeretném hinni, hogy kialakítottuk benneteket azokat a képességeket, hogy meglátjátok és meghalljátok a szépet,
Alkalmazkodni tudtok a változó helyzetekhez. A másik emberben az értéket és nem a hitványságot veszitek észre. Ha emlékeitek közt keresgéltek, biztos megtaláljátok régi vágyaitokat, hogy ti lesztek a legeredményesebb sportolók, a legjobb tanulók, vagy egyszerűen az iskola legszeretettre méltóbb tanulója. Elmondhatom, hogy ezek a vágyak nagyon sokatoknál beteljesültek. A sportterén kiváló eredményt értek el a 8. A-ból Ábrahám Gyuri, Bodai Gyuszi, Boknár Erzsike, Bonyák Kati, Hermandia, Jónás Rita, Kóti Gyuri, Nagy Laci, Várhelyi Orsi és Enyei Dávid. A tanulásban különböző kerületi, budapesti, megyei és országos versenyeken kiváló teljesítményt nyújtottak a 8. B-osztályból Smél Anett, Horváth Péter, Heimann Barbi és Kollár Ádám. Pilák Otto pedig iskolánk hangmérnöke és ezermestere volt. Szívesen nézzük majd többször is újra azokat a videófelvételeket, amelyeken Bakrati Gábor és Város Alexander szerepelnek. Ugyanezt mondhatom el a 8. A-osztályból a Dányi Ikrek, Árpi és Jenci zongora fellépéseiről is. A 8. C-ből sokáig fogunk emlékezni azokra a tanulókra, akiket külön egyéniségként fogadtunk el. Balogh Krisztiánra, Dékány Anna Máriára, Fényikékre, és sorolhatnám még a neveket. A szakiskolások közül Tóth Erikát emelem ki, aki kitűnően vizsgázott gyors és gépírásból, valamint Erdős Lacit, aki szívesen segített számítástechnikából mindenkinek. Diáktársaitól búcsúztató szavaiban részletesen beszéltek az elmúlt évek különböző eredményeiről, amit együtt éltünk át. A sok kellemes, vidám, néha szorongással teli perceket felidézni szinte lehetetlen feladat. A versenyek izgalmát, a dolgozatírások feszültségét, a kirándulások, erdei táborok oldott légkörét, az együtt töltött 8 év minden mozzanatát. Büszkék vagyunk rátok, hogy fáradozásaink nem voltak hiányba valóak. De ne elégedjetek meg az eddig elért sikerekkel, gondoljatok arra a bölcseletre, mely így hangzik, mindig hinnünk kell abban, hogy a munkát jobban is elvégezhetjük. A bizonyítványt ti ma kapjátok készhez. A vendégek, pedagógus társaim, évfolyam társaitok előtt adom át annak a 2 8. évfolyamos tanulónak a bizonyítványát, aki kitűnőre teljesített. Kérem a színpadra Horváth Pétert és Smél Anettet a 8. B-osztályból. Az iskolai pontszerző versenyen, mely az egész éves munkát értékelő első helyezett lett Smél Anett, jutalmul az iskola alapítványától egy automata fényképezőgépet kap. Második helyezett lett Horváth Péter, ő egy értékes könyvjutalomban részesül, és kérem még a színpadra a harmadik helyezettet, Kollár Ádámot is, aki szintén könyvjutalomban részesül. Valamennyi pedagógus társam nevében kívánom, hogy a megérdemelt vakáció után újult erővel álljatok helyet a középiskolában, és elkövetkezendő éveitekben legyetek sikeresek, eredményesek, legyen erőtök győzni az élet valamennyi csatájában. Egy közmondással búcsúzom tőletek. Csak akkor válsz emberré, amikor másokban is megtanulod az embert látni.
Gyerekek, van egy osztálykép, Tamás kérdezi. Egy koda. Abba van. Jó. Mi van, hogy akkor este Találkozunk, igen. 8-kor vagy később egy kicsit? 8-kor találkozunk, vagy később egy kicsit? Hát mindenki, fél 9-re érünk, amit Jó. Csak azért, hogy hamarabb ne menjek, akkor lehetőleg. Arra, mondjam azt, hogy amit akartok, és azt én gyorsan hátra mögött.